Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Keresztény Vállalkozók Konferenciáján valamennyi megjelent olyan résztvevőt, akik érdeklődnek egy különleges téma iránt, a pszichológia üzenete iránt. Ennek az előadásnak a címét előre nem is tudtam megadni, oly hirtelen jött a felkérés, de szívesen vállaltam. A címe dehumanizáció és rehumanizáció. Az elembertelenedés, áttéve magyarra ezt a címet, és innen az újra felemelkedés az emberi minőség magas szintjére. Miért is ezt a címet választottam? Arany János segített abban a megfogalmazásban, hogy mi is, ami közös emberi célunk, hogy a kellő méltósággal hordozzuk azt a sorsot, amit emberi sorsnak nevezünk. Arany János így szól, mert legnagyobb dolog itt a földi létben ember lenni mindig, minden körülményben. Hát hogy is vagyunk mi? Mi jellemzi a korunk embereszményét? Ki az ember? Mi az ember? Identitásválság van világszerte. Az identitás fogalma Erik Erikssontól származik, aki nagyot segített az emberi minőség megértésében, amikor elénk tárta, hogy az embernek nem csak formálisan van úgymond önazonossága, hogy van egy neve, vezetékneve az ősökhöz vezet vissza, a törzs az, ahonnan származik. A keresztneve a nemét jelöli meg egyrészt, másrészt a keresztény kultúrához tartozását, hiszen keresztnév, ahogyan mi nevezzük. De pszichológiai értelemben sokkal többről van szó. Ki vagy te? Ha a kérdést föltesszük önmagunknak, az életben soha, ha egyedül volnék a világon, nem tudnám megválaszolni. Még azt se tudnám, hogy ember vagyok. Vagyis az ember ott kezdődik, hogy van egy másik. Az a visszatükröző. Az, aki elmondja, szól, megmondja, ilyen vagy, olyan vagy. Vagyis mi annyira társas lények vagyunk, hogy nem létezik az ember elképzelése egy másik nélkül, mások nélkül. Vagyis, mint társas lények, közösségre vágyó, a másik társaságára, a másik jelenlétére rászoruló lények vagyunk. Identitásválság. Minden szerepünkben, ami létezik, van egy hozzátartozó önazonosságunk. A hivatásunkban, a családi életünkben, a nemünkben, biológiai hovatartozásunkban minden egyes összetevője a komplex emberi minőségnek hordoz egy identitás részt, amiből összeáll a nagy egész, mert mi az univerzum páratlan csillagai vagyunk. Hát gondoljuk már át, hát biológiánkban egyformák vagyunk. Felépítés, testi működés, olyan programokkal rendelkezik a biológiánk, csodálatos. Na de e fölött még az egypetű ikrek se egyformák. Tehát az ember, az univerzum páratlan csillaga, és az, hogy a saját lényének, ehhez a minőségéhez, az egyéniséghez el tudjunk jutni, ahhoz egy építkező fejlődésre van szükség. És az a kor, amiben élünk, a gender, a társadalmi nem, a kívülről jövő nyomások meghatározzák, hogy mit építünk be abba az alapba, amit hoztunk magunkkal. És ma úgy találjuk, hogy azok a nyomások, amik a felnövő fiatalokat és minket felnőtteket is érnek, erőszakosak, rejtetten, permisszív módon agresszívek, meg akarják határozni azt, hogy mi kik legyünk, milyenek legyünk, mint emberek, hogy magunkat a társadalom tagjainak érezzük az odatartozás érzését, mert nekünk ez egy alapszükségletünk, hogy ott legyünk, oda tartozunk, valakihez tartozunk, kötődjünk, szeressünk, ragaszkodjunk, és hogy a közösségnek így legyünk érzelmi alapon is tagjai. Ennek a rövid előadásnak az első nagy kérdése, amire megpróbálunk választ találni, mi történt velünk,
hogy olyan módon identitássebzettek vagyunk, hogy már oda jutott a társadalmi nyomás, bizonyos eszmék, ideológiák egymásra torlódóan olyan nyomást gyakorolnak, hogy már szinte oda vezet ez, hogy kétségbe vonhatjuk, hogy biológiai nemünknek megfelelő társadalmi nemünkben maradhatunk-e, vagy már még a biológiai nem megváltoztatása is, mint egy jogunkban és lehetőségünkben áll. Messzire vezetne, visszatérek a címhez, mi történt velünk, hogy így ki vagyunk, mint egy billentve abból a természetes menetből, hogy az ember férfinak és nőnek született, rendeltetése van, ellentétességek azok, amelyeknek közös nevezője, összeborulása, férfi és nő különbözősége, létrehozza azt a csodálatos nagy egységet, mint yin és yang, nap és hold, nappal és éjszaka, hogy ezekből az ellentétességekből végül is olyan tökéletes egység származik, aminek a jelentősége maga az élet továbbvitele. Valójában, ha rátekintünk az identitássebzettségünkre, szinte említenem kell önöknek egy Theodor Rosszák nevű filozófusnak egy nagyon fontos gondolatát, amit akár kiindulópontnak is tekinthetünk. Mit mond Rosszák a Szörny és a Titán című tanulmányában? Két principium, világerő az, ami az egész univerzumot és benne minden mozgást meghatároz. A hatalom és a szeretet. A hatalom principiuma, a hódítás, a terjeszkedés, az új világok megismerése, hatalomhoz jutás, kibővíteni a tudást a világról és önmagunkról. A másik oldal a szeretet. A szeretet az érzelem, amely úgy van párban és dinamikus egyensúlyban a hatalommal, hogy a hatalom önmagában optimális esetben nem működhet, mert a szeretet az élettörvényt hordozza. Az élettörvény pedig azt mondja, életet kaptál, az a feladatod, hogy vigyázz, óvd, ne hagyd, hogy károsodjon, és add tovább. Az élettörvény az, aminek a ható ereje az univerzumban a hatalom féktelen, önálló törekvéseit megszelídíti, spiritualizálja, azaz átszellemíti, domesztikálja. Ez a szelídítés, átszellemítés a hatalmat arra emlékezteti és abba a parancsuralomba helyezi, hogy te az emberért vagy, emberszolgáló vagy. Az embert kell és az életet kell szolgálni, az életet az univerzumban, az életet lenn a Földön, az emberi világban. És hát ennek a dinamikájában súlyos hibákkal találkozunk mi, ha áttesszük ezt az összefüggésrendszert jelenkorunkra. Mert hogy mi is történik most velünk? Az a hatalom, amely valamerre törekszik, mire hatalomra, erőre, birtoklásra, hódításra, új javak szerzésére nem találkozik a szeretet spiritualizáló, emberszolgálóvá szelídítő hatalmával, mert más értékek kerültek be a középpontba, értékválságban vagyunk. Mi az érték? Fussunk végig nagyon röviden, hogy történt ez. Majdnem 300 évvel ezelőtt a francia forradalomban, amikor a szabadság, egyenlőség, testvériség jelszavával elindult egy olyan fejlődés, idézőjelbe téve, amelyben letarolták a spiritualitást, letarolták az égből, letarolták a vezért. Még ma egy informatikus barátom is azt mondta, érthetetlen, ami történt, hogy miért fejezték le a vallást, miért taszították le a trónról Istent, hiszen minden ember tudja, az informatikus is tudja, hogy van egy főrendszergazda. Valami rendnek kell lenni a világban. Enélkül, hogy rendteremtő valamely érvényesülése a világban nem képzelhető el a világrend. Nos, tehát az történt, papokat üldöztek, egyházat üldöztek, Isten a trónról lekerült, Nietzsche mondta, meghalt az Isten, és
oda is kapaszkodott a helyére, Isten helyére a tudomány, éppenséggel te is tudod, 19. században rohamos fejlődés, óriási. Lehet mondani, hogy egy évszázad alatt olyan eredményeket ért el a tudomány, amely szédületes, és valóban azt ígérte, majd én megváltom az életet. Na de a tudomány a maga pozitivista, empirista, materialista, röghöz kötött voltával szinte földhöz ragadtan, mindent a konkréthoz, a mérhetőhöz, a bizonyíthatóhoz kötött, és ha a tényekkel nem tudtál valamit igazolni, akkor minden más kidobandó volt. A pszichológia is úgy jött létre, hogy kidobta az érzelmeket, meg a hitet, meg szeretetet, meg minden olyat, ami emberi érzés, mint felesleges ballaszt, mert mit csináljon vele, nem tudta mérni, csak az anyagot tudja, a reflexeket, és így tovább, viselkedésmódokat. Úgyhogy átmaterializált pszichológia látott neki, hogy segítse az emberi életet. Miközben kitakarították a mi személyiségi hatóerő világunkból magát a spiritualitást, a magasabb dimenziót, és így az identitásnak azt a fajta összetevőjét, hogy az ember nem csak a föld szülötte, ez lesz a personális tengely, hanem egyben oda tartozik a nagyobb egységekhez is, gondolj rendszerszemléletre. A nagyobb rendszernek mi is részei vagyunk, biológiánk befolyásolta az égi folyamatok révén, a hold, a nap, a természet, hát nem is akarok példákat hozni, annyira evidens, hogy mi a nagy egész részei vagyunk, de a leges legnagyobb egészhez tartozó egységben vagyunk mi emberek. Azzal, hogy a vertikális dimenzió, a spirituális dimenzió ilyen módon kiírtásra került, az embernek az úgynevezett hitélete egyben a hitélettel együtt járó olyan törvények, hogy mit tehetsz, mit szabad, mit nem szabad, vagyis az úgynevezett kőtáblák, a 10 parancsolat is lekerült a fontos tudnivalók szintjéről. Aztán mi történt a tudomány ígéretével? Az, hogy korrumpálta magát a tudomány, eladta magát. Az élettörvény, ami ott van, hogy meghatározza, hogy a tudomány legyen emberszolgáló, vagy ne legyen. Legyen az emberért, vagy az életért való, és ne próbálja a halálkultuszt képviselni azzal, hogy a hatalmat, mint végtelen erőt szabadjára engedi. Most, minthogy sajnos ez megtörtént a mi kultúránkban, azzal szerintem, hogy Hiroshima-ba ledobták az atombombát, és milliókat pusztítottak el, és pusztító erővé vált az atomenergia, és sok hasonlót tudnék mondani. Eladta magát a tudomány, mert megengedte a felhasználását a gyilkolásra, a háborúkra, és így tovább. És egy elszabadult, elféktelenedett, de spiritualizált világban az ember is fogjává vált egyfajta olyan permisszív kényszernek, egy rejtett kényszerítésnek, amelynek mi ma úgy vagyunk áldozatai, hogy ahogyan alakult a tudománynak a ilyenfajta csődje, azt is mondhatnám, hogy nem tudta azt az alapvető élettörvényt teljesíteni, ami dolga volna, engedte, hogy oda, abba a trónba, ahonnan kitaszította saját magát, bekerüljön valami, amit úgy nevezünk, hogy pénz. Tehát egy materiális világ csúcsára egy materiális erő került, egy olyan erő, amelynek egyetlen célja volt, hogy elhallgattassa mindazt, amit az élettörvény diktál, hogy azt engedje, ami a hatalomnak a saját ereje, az pedig pusztító, féktelen, határtalanság. Így került be a kultúra is egy elhatártalanodásba, a határok, a kőtáblák által megszabott emberi viselkedés normái föloldódtak, újakat nem tudott. A világvallásokban tudjuk, 5 világvallás, mindegyiknek megvan a nagy etikai kódexe, benne van, ezt tanítja a híveinek, és ezt tartja rendben a világot, hogy vannak határok, igek, van közvélemény, amelyik láthatatlanul is szabályoz az mindennapi életben, és van a törvény, amely parafája paragrafusokba foglal, hogy ezt tedd, és ha nem teszed, következményes. Ma ott tartunk, hogy sajnos a törvény kevéssé tudja érvényesíteni a maga határokba szorító szabályozó erejét, és ma nagyon nehéz
hogy áthatja a kultúrát az az elbizonytalanodás, hogy alig ha tudjuk megmondani konszenzussal, közmegegyezésre ki a normális, mi a normális. Az ezredfordulóra oda jutottunk, hogy krízis hátán, gazdasági krízis, biológiai krízis, életveszedelem, a világjárvány, a háborúk, hogy az elféktelenedett és az élettörvény által egyáltalán nem befolyásolt hatalom már úgy olyan pusztító következményeket mutat fel, hogy meg kell állnunk. Most válaszolunk a pszichológia oldaláról. Mi történt? Elembertelenedési folyamat részeivé váltunk. Ennek a kifejeződése a konzumizmusban sűríthető össze. A kapitalizálódás, a tulajdonhajsz, a pénzszerzés a legfőbb érték, nyilvánvalóan olyan torzulásokat eredményezett, aminek révén 3 fontos szó vált az életet meghatározóvá. Tedd, vedd és edd. Első a pénzszerzés parancsa, amely arra biztat, hogy mindenáron szerezd meg azt a pénzt, ami a boldogulásodhoz szükséges, de lehetőleg minél többet, és így ez a materiális érték lesz az, ami az emberi életet hajszolja, és arra bírja rá, hogy erre minden erejét ráfordíthassa. A vedd parancsa, konzumizmus. Egy Mead nevű teológus azt mondta, valójában hedonista fasizmus. A hedonizmus alatt azt értette, hogy az ember értékvilága ledegradálódott ösztönszintekre, legyen neked jó, mert megérdemled, hogy jó legyen a te saját személyes életed, elszakított azoktól a közösségi bázisoktól és megtartó erőktől, amelyeken át az ember magasabb rendű örömhöz, boldogsághoz juthat, mert boldogság minőséget adott magának a pénznek. Hamis illúziókat építve olyan módon befolyásoló ez a konzumizálódott kultúra, hogy valójában, amikor azt parancsolja, hogy vedd meg a bármit is, akkor lényegében mi tudjuk, hogy milyen háttérerők, milyen hatalomra törnek, de minket abszolút befolyásolva. Kényszerfogyasztókká tesznek minket, mert olyan ideálokat állítanak a hétköznapi ember elé, ami megint csak materiális. Mit van? Az identitásodat külsőleg mind keresztül határozod meg. Külsőségek. Lehetőleg trendi minőségek. Ez azt jelenti, hogy már amit tavaly vettél, már nem divatos, tehát muszáj eldobni, muszáj valami újat venni, és hajt az a fajta tömegízlés, ami úgy vesz körül, hogy rád parancsol, vagy gyerekeinkre parancsol, hogy e szerint éljünk. Vedd meg, de főleg vedd be, amit a reklámok, amit a hivatalos, a tömegmédia üzeneti csatornái üzennek, nem is vagy emberek közé való, ha te nem ugyanúgy gondolkodsz, hanem ugyanazt akarod, hanem ugyanaz az ízlésed, hanem ugyanazt a ruházatot viseled, uniformizációra törekszik, hogy olyan legyél, mint a másik, miközben azt hazudja, hogy az ego diadala, hogy te legyél, az a kiválóság, az az egyedi, aki megérdemli, hogy neki nagyon jó legyen az élete, és megint csak a fogyasztásra kényszerít. Tedd, vedd és edd, miközben eldobjuk a tavalyi cuccot, megvesszük az újat. Még László írta a Fenntartható Fejlődés című könyvében, hogy dühöng a cuccipar, hogy vedd meg és újat vegyél. És mi bevesszük a hirdetéseket és a reklámot, bevesszük a külső hatásokat, bevesszük és azonnali vágyteljesítő mohósággal akarjuk megszerezni azért, hogy trendi, vonalasak legyünk abban a közízlésben, amely úgy formálódik, hogy a hajdani templomok, mint gyülekező helyek és közösségi élet központok helyett ma tulajdonképpen a közösségi élet centrumaivá a bevásárló központok váltak, fiatalok találkahelye, és ott cserélik ki ízlésmintáikat, és ott határozzák meg, hogy miről mit gondoljanak. Ez a fajta változás, ami előállt, az embert felhasználóvá, kihasználóvá, elhasználóvá és eldobóvá tette. Ezt tesszük a matériával, az anyaggal, a dolgokkal, mindazzal, ami körülvesz. De történik egy nagyon szomorú esemény,
nem vesszük észre, hogy miközben teljesítjük mindezt, ami a környezet részéről ránk parancsolódott, eközben mi átvisszük az emberi kapcsolatokra is, hogy felhasználók, kihasználók, elhasználók és eldobók leszünk, vagy azzá válunk. Tárgyaként bánunk egymással, és ez végzetes, mert valójában az embert szeretni kellene, és a tárgyakat használni. De fordítva van, a tárgyakat szeretjük, gyűjtjük, halmozzuk, és az embereket használjuk, felhasználjuk, kihasználjuk. A nyelvben is megjelenik ez, az egymás elleniség kifejezései dúlnak, és nem az együtt, nem az összejövünk, együtt vagyunk, segítjük egymást, hanem helyette az elválasztás, a különbözőség hangsúlya, és ebből aztán olyan elszigetelődések adódnak, amire mondhatjuk, a személyi világ elszemélytelenedett. Ami azért végzetes, mert vannak tükörneuronjaink a jobb agyféltekében, amik kizárólag az élő emberi tekintetre reagálva tudnak olyan pszichikus energiákat közvetíteni, amitől az ember vitális energiájában meg tud újulni. Úgy mondja ezt a tudomány, hogy vitalitás generátorokat, életerős serkentőket tudunk termeltetni egymással, pusztán azáltal, hogy egy légtérben, de szemtől szembe vagyunk, és így a szemsugarán át a tükörneuronokba üzenünk, és onnan kapjuk a viszontüzenetet. Ezt nem pótolja semmi, a digitális kultúra minden ügyeskedése is, hogy te csak csetelve kommunikálj, mindezek mind azokat a minőségeket pusztítják, amelyek a magasabb dimenzióhoz tartoznak, a szellemi minőséghez. Ha most itt tovább mondanám a károsításokat, akkor már nem jutna idő arra, ami most mégiscsak a pszichológia üzenete részemről és a pszichológia tudománya részéről, hogy azzal egy időben, ahogy 2000-re így ennyire lematerializálódott, ilyen röghöz kötött, földhöz ragadt értékvilágban dagonyázunk, és azt se tudjuk, hogy mi a norma, mi a normális, a határok meg vannak sértve. Ebben a világban kinőtt és megjelent, zászlót bontott egy új pszichológiai irányzat, amely még a múlt századi humanisztikus pszichológiának a gyermeke, úgy is mondhatnám. Van egy igyekezet a pszichológia részéről, hogy olyan módon hozza vissza religió, újrakötés, hogy újra behozza, visszahozza azt a dimenziót, amit letarolt ez a konzumizálódó kultúra, ami felé a fejlődés, idézőjelbe fejlődés haladt. Valójában mi is ez a pozitív pszichológia. Martin Seligman nevét kell említenem, aki ennek az egyik zászlóvivője, a jólét kutatás egyik vezető alakja. Az ő kutatásainak csak a kvintessenciáját tudom elmondani, a hedonista boldogságeszménnyel szemben fellázadva, mint egy úgy lázadva a tudósok módján, hogy bizonyító erőket fölsorakoztatva, elénk állította az úgynevezett eudaimonikus ideált boldogságeszményt. Annyira világos és tiszta, miről van szó. Szemben, hogy legyen neked jó, legyen a te egód gazdagabb, legyél te valahogy a felfújt éneddel hatalom a világban. Ezzel szemben elénk állítja azt, amit letarolt a 10 parancsolat eltüntetésével, és a magasabb törvények, élettörvények kiirtásával, sajnos a kultúra, a történelmi, társadalmi, gazdasági fejlődés, és visszahozva ezt a boldogságeszményt az arisztotelészi és szokratészi ősi görög boldogságeszményre hivatkozással, azt igazolta, ezt az úgynevezett PERMA modellban fejtette ki. Nagyon komoly vizsgálatok állnak mögött, hogy valójában mi is az, ami az embert elégedetté, eléggé örömtelivé, boldoggá teszi. Mitől függ az életminőség? Hatalmas vizsgálatok azok, amelyek igazolják, a nagyszámok törvénye,
alapján is, így például a Harvard Egyetemen végzett olyan vizsgálat, ami elkezdődött most már nem 75 éve, hanem már sokkal régebben. Tudniillik azt kutatták, mitől maradunk egészségesek, mitől érezzük magunkat jól a bőrünkben, és mi a garanciája, hogy a 80 évet életkori határt átlépjük, és elég jó erőben még idősödünk. A Harvard kutatás óriási világvisszhangot keltett, és nyilvánvaló, hogy az egész boldogság és pozitív pszichológiának is nagy lendületet adott, mert a következőt hozta ki. Ugye a külvilág nagyon változó, de hogy belül az emberben mik azok a tényezők, amelyek megszilárdítják az egészségerők működését, amelyek a kapcsolati erőket éppen tartják, kiderült, hogy 3 olyan dolog újra és újra bizonyított módon hozzásegít ahhoz, hogy jól érezzük magunkat a bőrünkben, és magas emberi minőségben létezzünk. Egy, hogy van valaki, aki számára fontos vagy, és viszont, hogy te fontos lényként élsz a világon. Második, hogy családot alapítottál, vannak gyerekeid, éled a család életet, tehát az élettörvény teljesített, tovább viszed az életet. Miközben nyilvánvaló, hogy az is döntő, hogy a szeretet kapcsolatot megéled embertől emberig, lélektől lélekig. És a harmadik, ami nagyon döntő, hogy mindezek egészség, boldogság, hosszú élet, hogy lerövidítsem a sorrendet, hogy mindez teljesüljön, ahhoz annyira kell, hogy legyen egy kicsi kis baráti világ, olyan, azt mondja a pszichológiai referenciacsoport, hogy olyan ismerősök, barátok, hozzád tartozó kiskör, akikkel jó beszélgetni, kicserélni nézeteidet, egyáltalában szellemi anyagcserét folytatni. Ez a 3, van valaki, családi élet, annak minden küzdelmével természetesen, gyermek, családi élet továbbvitele, az élet továbbvitele, és a harmadik pedig ez a bizonyos kicsi kör, a te életköröd, mert hát azért most megint költőt kell idéznem, egész világ nem a mi birtokunk, amennyit a szív felfoghat magába sajátunknak, csak annyit mondhatunk. Valóban így van, ez a kis kör, ez a mi világunk. Az, ahol te élsz, az a környezet, ahol élsz, ahol anyanyelveden kommunikálsz, ahol a tradíciókba benőve viszed tovább az őseidnek a szokásvilágát, ahol te otthon vagy a világban, mert miért is vagyunk a világban, Tamási Áron üzeni, Ábel Amerikában című könyvében, azért, hogy valahol otthon legyünk benne. A Michigan Egyetemen folytatott 50 évig vitt kutatás nagyon hasonló eredményeket hozott, mert azt nézte meg, valójában mi itt küzdünk, pénzünk legyen, mi legyünk, cuccaink legyenek, autónk legyen, kiválóságok, birtokosai legyünk, de mindez teljesen hiába való ahhoz képest. A Michigan kutatás 50 évig tartott, befejeződött, megnézték, hogy a gazdasági vonal, egzisztenciális vonal és a szeretet kapcsolatok, tehát a kapcsolatok vonala milyen az embereknél. Megnézték, hogy mitől függ, hogy a leszondázott szubjektív élmény, hogy jól érzem magam az életben és a világban. Milyen tényezőktől függ, és kiderült, hogy a Michigan kutatás is azt hozta ki, ha a gazdasági vonal rogyadozott is, de mégis akkora hatalmas erővel játszott szerepet az egyén életében egy kiegyensúlyozott párkapcsolat, családi élet, egy fészek, egy biztonság, ahol élt, hogy ezért például az egészségi állapota hosszú távon megmaradt, és jól érezte magát a bőrében, annak ellenére, hogy más tekintetben esetleg hiányosságokat szenvedett, és úgy gondolom, hogy például az is a boldogságkutatásban erre, hogy például összehasonlítva a boldogság szintjét ugyanazon mércékkel mérve a bangladési szegény gyerekeknél és New York felhőkarcolóiban élő gyerekeknél azonos boldogságszintet találtak. Elképesztőnek találjuk. Ez hogy lehetséges? Úgy lehetséges, hogy a bangladési gyerekek arról számoltak be, hogy van egy kis kuckó, ahova hazamehetnek, ahol szeretet veszi körül őket, ahol biztonság, és ezért tudjuk, az alaptörvény bizalom, biztonság a 2 megtartó pillére az életünknek. Végül is mi az, amit a boldogság pszichológia üzen? Hogy vissza kell kapaszkodni
kapaszkodnunk, hogy fenn legyünk, Áprili Lajos szavaival szólva, az ember magasán. Ahhoz vissza kell építeni azt a világot, ahol már nem a matéria, a materiális viszonyok, hanem a szellemi viszonyok, a kötődés, a kapcsolatok, a szeretet, mindezek döntők és meghatározóbbak. Amikor fölteszik a boldogságkérdést a konzumista kultúrában, akkor megkérdezik, mitől vagy boldog. De hát ez egy hamis kérdés, mert ez arra biztat, hogy legyen ezed, azod, amazod, mert bármit van, elveszítheted, ne felejtsd. És aki ezen át határozza meg az identitását, valójában sose tudhatja, hogy önmagáért szeretnie valaki. A lényeg mégiscsak az, és ez azért meghatározó, hogy az igazi boldogságkérdés az, amit én most itt, innen önöknek felteszek, mikor voltál legboldogabb az életedben. És kiderül 10 000 embernél, férfinál, nőnél, és különböző nemzeteket végigvizsgálva ilyen szempontból ugyanaz a válasz születik nagyon magas arányban, hogy valami olyan szeretet kapcsolat emléke, amikor az, akit szeretsz, aki téged szeret, valami olyan élményt adott neked, amire úgy emlékezel, hogy ez az, ami a boldogság. És föltetjük a kérdést, vajon erre gyúrunk-e őszintén szólva, hogy mindezeket biztosítsuk, a párkapcsolati szeretetet, az összetartozást, a kötődést, a családi életet, azt a kis kört, ahol a mi kicsi világunkban mégiscsak tudjuk biztosítani, hogy eléggé megelégedettek legyünk, és eléggé pozitív élményekhez jussunk. Mik azok a tudományosan bizonyított kritériumok, amelyeket Zéligben üzen nekünk, és amit a boldogság pszichológia ránk bíz. Pozitív érzelmek, az elköteleződni tudás, a pozitív kapcsolatok, az értelmes célok, a teljesítmény, alkotás, siker. És akkor hadd szóljak arról, hogy milyen bűn követődött el akkor, amikor a vallásoknak az üldözésével magát a hitet is letarolták. A hit egy szellemi minőség, egy képesség, egy óriási emberi közös tulajdonság, hogy képesek vagyunk mire is. Megkérdezlek, biztos, hogy élsz holnap is? Te azt válaszolod, persze, hogy élek. Erre azt kérem, de bizonyítsd be. Hát nem tudod bebizonyítani, na ez a hit. És ezért mi a hitből élünk, és hit által élünk igazán úgy, hogy szárnyakat ad a hit, mert mersz előre tekinteni, mersz célokat kitűzni, mersz építkezni az életben, és tudsz pároddal, családoddal, közös tervekben, már nem a saját erőddel, hanem a közösség erejével építkezni. Az összetartozás, a kölcsönösség, az altruizmus, az egymás támogatása és a szeretet adása döntő tényező. Erikson azt mondta, aki az identitását beérlelte és eléggé felnőtt, az 3 dolgot tud. Tud adni, főként kötődés, szeretet, a másiknak adni, már nem gyerek, hogy ő kapjon, mindig csak kapjon, mint a konzumkultúrában, ahol beetetett óriás csecsemőként azonnali vágyteljesítő mohósággal kívánja az ifjúság, hogy adj, de most mindjárt minden legyen, 30 éves koromra már nyugdíjba vonulhassak, hogy kaphassak mindent, mindenem legyen. Az érett identitásában, érett személyiségnél már ő akar adni képességeiből vissza a hivatásszolgálatban, a családi életben pedig tovább viszi az életet az élettörvénynek megfelelően. És az, hogy elköteleződés, felelősségvállalás, 2 olyan biztos tényező, amire a boldogságpszichológia PERMA modellje, tehát ez az 5-ös fogat modellje is rávilágít. És Barbara Fredrickson, akit ismét még záradékul említek, olyan módon állított elénk szinte parancsolatszerűen egy viszonyulás mintát az ember megküzdésre, és a megküzdésen át örömre, sikerre képes és képesített lény. Azt mondja, ne higgy az orvosoknak, akik azt mondják, kerüld a stresszeket, nem. Ha ez igaz volna, akkor nem járnál, nem dolgozni, és akkor ritkítsd a családtagjaiddal való találkozást is, mert valójában ami izgat, amivel megküzdünk, az mind innen ered. Ezek a fontos dolgok az életben, hanem mindazt az érzelmek hatalmával, pozitív érzelmekkel, hogy ha tudsz, úgy szeress, ahogy képes vagy rá, kötődjél, adj a másiknak biztonságot, szeretetet, melletteállást, hűséget, szövetséget a másikkal.
És hát végezetül úgy gondolom, hogy a mi Csíkszentmihályi Mihályunk megemlítése is fontos, aki a flow modellel elénk hozta, mint a 20.-21. századba átmenetnek egy olyan új üzenetét, hogy törekedj arra, hogy minél inkább flowba, áramlatélménybe tudj kerülni, mert az igazi odaadó létezés az, amikor bármit teszel, engeded, hogy valamennyit, ami van, olyan módon tudjon beleáramolni, hogy kiszállj az időből, és önfeledten alkoss. Az önfelett alkotással dolgozó hivatásszolgálat az soha nem hoz kiégést, mert benne van a szeretet maga, ami belesodor, és újra örömhozó. Olyan ez, mint hogy azt mondanám, ha a hobbid lenne a foglalkozásod, mint ahogy ezt nagyon nehéz elérni, de nem hiába való küzdelem, akkor biztos, hogy soha nem égnél ki, és agastyán korodig boldogan dolgoznál. Tehát mindenképpen számít a flow maga, ami az érzelmi életben pedig azt jelenti, hogy adsz érzelmet, és kapsz is érzelmet ennek viszonzásaként. Carl Gustav Jung, a múlt század híres pszichológusa azt üzeni mindnyájunknak, magad add azt először a másiknak, amit te szeretnél tőle megkapni. Most összegzem mindazt az utat, amit megtettünk, ami nagyon szűkös időkeretbe zárta a lehetőségeket, hogy végig tekintsük a dehumanizációs, konzumizálódott világ letörpített, anyagiasított, materializált világképétől és identitásától, összezúzott identitásától odáig, ahogy mégiscsak megtörténik a kiegyenlítés, a fölemelkedés, és hogy fölemelkedünk arra a szellemi szintre, ahol mi már a materiális folyamat során, életút során olyan értékeket valósítunk meg, amik a tudomány nyelvén is úgy szólnak. Éltető értékek, boldogsághozó értékek, és értelmessé teszik az életet. Végül tedd fel magadnak a kérdést, vajon túlélő vagyok-e? Azt igazolta a pszichológia, ha az életed értelmét tudod, meg tudod határozni, akkor túlélő vagy. De mi az életed értelme? 2 kérdés bontja tovább. Te kiért élsz? Miért élsz? Tudsz rá válaszolni? Mert akkor megvan az életednek a jövője biztosítva, mert meg fogsz küzdeni azért. Nem elsősorban önmagadért, azért, akit szeretsz, és azért a kapcsolatért magáért, a szeretteidért. Ez az, ami az újraépített, magasabb dimenzió, spirituális dimenzió visszaépítésével kinyitja az utat, hogy válaszolj arra a kérdésre, hogy van-e magasabb dimenzió, amihez ugyan nem férünk hozzá, de attól még a feltételezése olyannyira jogos, mint a hit maga, a meggyőződéses, bizonyítékot nem kívánó, olyan eltökéltség, amiben az ember a saját emberi minőségének a magaslatán élhet. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.